Ne jegyenek meg, akiknek 9-kor kell elindulni. Fél órával előbb hoztuk a reggeli szemét. Kisel László, az 5-ös Lóránd Kutatási Hálózat Csillagászati és Földtudományi Kutatóközpontjának főigazgatója a vendégünk. Üdvözlöm, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok, és most azonnal, bocsánat, az már Hunrennek hívják, úgyhogy de mindegy. De legyünk pontosak, mert ugye a főnökeink már nem a sajtót, hanem a sajtófigyelőt olvassák. Nagyon helyesen. Ez az a karaktersor, ami fönnakad Hunren Csillagászat és Földtudományi Kutatóközpont. Nem akartam kilökni nagyon helyes, az abszolút elgondolt gondolatmenetből. Ne terjesszünk álhíreket. Keresgéltem most így a friss csillagászati meg űrkutatási híreket, vannak szerencsére, azért eléggé aktívak az vagyunk. Az mindig. De hogy, és beleszaladtam egy 2019-es márciusi anyagba, most végre beindulhat a magyar űrkutatás címmel, mert hogy duplájára emelte a kormány az erre szánt összeget, majdnem 2,5 milliárdot költ majd a magyar űrkutatás fejlesztésére, ugye ez 2019 Covid előtt vagyunk, stb. Ez stabilizálódott? Megtörtént? Én azt gondolom, hogy erre a választ nem én vagyok a leghivatottabb megmondani, természetesen. Annyit lehet tudni a hivatalos európai űrügynökségi dokumentumokból, amire vonatkozik ez a hír, hogy a 3 évente megtartott minisztertanács ülésen már 19-ben a magyar kormány egy nagyon komoly vállalást tett az Európai űrügynökségben, European Space Agency, azaz ESA, a magyar befizetéseknek az arányát megnövelendő. 2022-ben volt egy másik minisztertanács ülés, sőt, tovább megyek, ebből már kiletlen, hogy 3 évente van ilyen, 25-ben is lesz egy ilyen minisztertanács ülés. Minden évben egyébként összegyűlnek az Európai űrügynökség vezető tisztviselői, hogy megvitassák az aktuális kérdéseket, de 3 évente van az, amit ők csak C-minként beszélnek, ESA speak-ül, tehát ESA nyelven, Ministerial Council, és ugye 22-ben is folytatódott ez a trend, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy az Európai űrügynökségbe a magyar befizetés, ami még mindig 1% alatt van, úgy nagyjából GDP arányosan ott vagyunk a 06, 07, 08, lehet, hogy már az 1%-ot elértük egyébként a teljes nagyköltséget, és ez képes, de ne kell gondolkozzon, mert szerintem a 7 milliárd eurós, közel 7 milliárd eurós ESA költségvetésnek a százaléka lenne a 70 millió euró, és a fejemben valami 55 vagyok, 55 millió szám forog, úgyhogy lehet, hogy a százalék alatt van, de nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy ezzel ugye a magyar kormány megteremti annak a lehetőségét, hogy magyar űrkutatásban, űriparban, egyébben érdekelt szervezetek alanyi jogon részesé lehessenek nagy európai űrprojekteknek, és aztán pályázati, versenypályázati rendszerben, illetve adott esetben célzott ipartámogatási rendszerben visszakapjunk akár többet is, mint amit befizessünk. Ennek az arányát még egyszer, én nem vagyok kormány tényező, tehát én is a sajtót olvasom. Ezzel kapcsolatban nyilvánvalóan mindig van mit tenni, hogy javítsunk a helyzeten. Az biztos, hogy Magyarország 2015-ben, amikor belépett az Európai Ügynökségben, akkor egy, mondjuk így azt, hogy high-tech elit klubba lépett be, és ennek én azt gondolom, hogy elsősorban az előnyeit kell látni. Igen, itt mindig ugye írtózatos pénzek, tehát azt lehet, hogy a világ minden pénze elmehetne erre a dologra, de azt vettem észre, hogy csalók ez a cím, hogy most végre beindulhat a magyar űrkutatás, mert hogy mi surranópályán egyrészt mindig ott voltunk, valamit is ötletünk ment föl vele. Persze, hát ugye már 86-ban ugye a Héli üstökösnél a Vega, az orosz, akkor orosz vonalon ugye mentek a RMK-inban készült kamerák, vagy optikák, meg elektronikák, ugye a Héli üstököst 86-os megközelítésénél lefotóz. Ugye az a Rosetta szonda az egy nagyon fontos misszió volt, ami messze-messze évtizeddel az ESA tagság előtt már alanyi jogon magyar hozzájárulással megépült űreszköz volt. De egy kicsit hazabeszéljek, a Keops űrtávcső még 2019-ben került földkőpályára, oda is már 2012-ben becsatlakoztak a magyar csapatok, és ott az ipari partnerünk, a Miskolci Admatis Kft. Már oda vasat szállított. Tehát az 3 évvel az ESA csatlakozás előtt
megvolt. Ugye nem véletlen azért, természetesen előtte is volt már egy ilyen felzárkóztató programja az Európai űrügynökségnek, és azért az Isten pénze megemlítődött. Azért beszélünk teljesen nyíltan, 7 milliárd euró per Európa évente, az 12 euró per állampolgár. Tehát, hogy honnan nézzük, hogy ez mennyi, az attól függ, hogy milyen nagyítón keresztül vizsgáljuk a mondjuk így azt a financiális konstrukciót. Megismerjük az amerikai pénzeket. Hát azok sokkal magasabbak. Tehát igazából euró, tehát és a Kínát nem tudjuk, hogy mennyit költ rá, mert nem olyan nyíltan közlik a költségvetéseiket. Az biztos, hogy nem olcsó játék, ez teljesen egyértelmű. És ugye ezen a héten Budapesten gyűlik össze több mint 200 regisztrált résztvevővel az Ariel űrtávcsőnek a tudományos és mérnöki csapata, tehát ténylegesen itt van most mindenki, aki mozog. Ez egy 600 millió eurós költségvetésű űrtávcső, 2029-ben fog hát repülni, 1000 más csillag körül keringő bolygó légkörét fogja megmérni spektroszkópiával, infravörös színképelemzéssel. És akkor azt lehet mondani, hogy 600 millió euró, most ezt a főszorozom 400-al, ha jól sejtem, olyan 240 milliárd forint. Most ez sok vagy kevés, tudnánk példákat mondani, amit egyel vagy tízzel megszoroz, hogy ugyanehhez a számhoz kapjunk, és azt se felejtsük el, hogy az Arielről, erről a nagyon komoly űrteleszkópról a döntés 18-19-ben született meg, 29-ben fog repülni, legalább 35-ig fog működni, tehát egy ilyen 16-7 éves fejlesztési ciklusra kell ezt a 600 milliót szétosztani. Tehát éves szint. Ennek ilyen profilja van. Minden ilyen űrteleszkóp projektnek az elején keveset költünk, a közepén rengeteget, a végén megint keveset, mert akkor már idézőjelben csak az embereket kell megfizetni, akik hasznosítják az adatokat. És például ebbe is a magyar ipari részvételnek a vezetője az Admatis Kft., ami egy miskolci spin-off cég, egykor még a Miskolc Egyetemről. Most néztem idefele, hogy jöttem, 51 beszállítója van, 31 magyar cég, meg 24 külföldi cég az Admatis Kft.-n keresztül dolgozik az Arielen. Tehát ez egy iparfejlesztési projekt. Bármennyire is a mi csillogó, villogó, exobolygós tudományunk az inspiráció, ez valójában kristálytisztán mutatja azt, amit szoktam is mondani, hogy az ESA-val, tehát az Európai Űrügynökséggel kapcsolatban az egy nagyon fontos tudás, hogy az nem egy tudományos szervezet. Nem. Az egész költségvetésének körülbelül 8%-a, ami az ESA Science Program Committee alá tartozik, az nagyjából fél milliárd eurótól kicsit több, mint fél milliárd évente. Az összes többi, az földmegfigyelés, emberes űrutazás, telekommunikáció, tehát olyan dolgok, amelyek az ipart, a high-tech ipart fejlesztik, ez egy kormányközi egyezménnyel létrejött szervezet, aminek elsődleges célja az ipari kapcsolatoknak a fejlesztése. De ezért mondom, hogy mi ugyan csillagászokként nagyon sokszor vagyunk behívva különböző médiákba, hogy kommentáljuk ezeket a dolgokat, de azt kell látni, hogy mi valójában csak a bojt vagyunk a zászlón, a zászlórudat pedig az űripar viszi. Biztos más számára más, hogy van nekem az alapkutatás része mindig izgalmasabb volt, mint a távközlési kommunikáció. Most mondjam azt, hogy nekem is, mert ha nem az lenne, akkor nem a CFK főigazgatójaként ülnék itt, vagy a telkó cégnek a valamilyen fejlesztési mérnökek. Nyilván nekem is az érdekesebb, és nyilván azt szoktam mondani ezzel kapcsolatban, hogy tudom én, Magyarországon is az űrszegmens, ugye a világ méretekben most pár száz milliárd dollár az egész űripar, és ennek a becsült forgalma fog fölmenni az évtized végén 1000 milliárd dollár környékén, és aztán 2040-re még nagyobb. Ugye ebben nagy nemzetközi, meg nagy amerikai programok viszik a prímet. Ugye ehhez képest a magyar űripari szegmens, mit tudom én, néhány tucat cég, mit tudom, néhány milliárd forint per év, tehát egy kicsi szegmens a magyar iparnak. De én megint csak csillagászként azt mondom, hogy az egyik legszebben csillogó kis, tehát ha a magyar gazdaság egy ilyen nagy kabát, akkor szerintem a legszebben csillogó gyémánt gomb az ott a nyak alatt, azt szerintem az űripar, mert én nagyon szeretném kihangsúlyozni azt, hogy amellett, hogy beszélünk a tudományos eredményekről, beszélünk arról, hogy az ipart is fejleszti ez az egész. Én még ettől is fontosabbnak gondolom azt, hogy a fiataloknak, és általában egyébként a nagy közönségnek a fantáziáját ezek a témák megragadják. Tehát ilyen értelemben ez az egész terület, ez az egész űrkutatás / mellette csillagászat / asztrofizika, ezek úgy mind-mind
valahol egyfajta integráló erőként a teljes műszaki természettudományos matematikai és informatikai MTMI, vagy idegen betűzóval STEM területet népszerűsíti. És pontosan tudjuk azt, hogy ugye a világ problémáit nem erről szólnak manapság. Ugye van egy klímánk, ami hát valaki elrontotta a termosztátot és a földet éppen, mintha mi pusztítanánk el teljesen. Vannak a társadalmi problémáink, amelyekről nyilván nem a csillagászok meg az űrmérnökök fogják megmondani tutit, hogy a háborúkat hogy oldjuk meg, sőt, hát vannak, akik aktív szereplő is ennek a szektornak bizonyos csatatereken. A lényeg az, hogy nem ezek a fő problémái a mai emberiségnek. A civilizációnk túlélése nem az Ariel űrteleszkópon múlik. De higgyünk már abba, legyünk már annyira optimisták, hogy lesz majd day after. Tehát amikor ezeket a problémákat kezeljük, megoldjuk. Én hadd legyek optimista. Én még a síromból kifelé, amikor már hullanak rám a göröngyök is, azt fogom kiabálni, hogy holnap reggel kérem majd a lattémat, mert ugye a reggeli rutinom az egy ilyen ká. Tehát már amikor halott leszek is, én optimistán a jövőt fogom nézni. Tehát én szeretnék abban hinni, hogy az emberiség nem könnyen, és lehet, hogy hatalmas áldozatokkal, de képes lesz ezt a krízis helyzetet is, ami most éppen kibontakozódni látszik a szemünk előtt túlélni, és akkor utána igenis, hadd mondjam már azt, hogy szükség lesz azokra az emberekre, fiatalokra, középkorúakra és idősekre egyaránt, akik értik, hogy működnek a dolgok. És én azt szoktam mondani, hogy a munkanélküli fizikus nem ismerünk, munkanélküli csillagász nem ismerünk, lehet, hogy egy bankba adatelemző, lehet, hogy egy biztosító cégnél valószínűségeket számol, de értik, hogy hogyan kell problémákat megoldani. Tehát ezért gondolom azt, hogy például mondjuk ez a űrkutatás, csillagászat, akármi ezek a kozmikus dolgok, amikkel itten szoktuk úgymond vakítani az érdeklődőket, ezek valójában bevonzák azokat az embereket, akik képzik magukat, aztán majd dolgoznak, ami dolgoznak, de ott lesz bennük egy kulcsképesség, a probléma megoldás. És arra nagyon nagy szükségünk lesz a következő évtizedekben. Én ezzel szoktam kizökkenteni egyébként beszélgető partnereimet a politikai érintő beszélgetésekben, hogy oké, a választások eredménye fontos, de hát néhány milliárd év múlva a nap itt problémát fog jelenteni. Arra gondoltál már, hogy mi lesz? És hogy erről szól egyébként a csillagászat szerintem is, hogy ezeket a konfliktusokat vagy megoldjuk, vagy nem, ezeket a krízis helyzeteket lehet, hogy elhúzzuk eddig, és még 3 milliárd év múlva is háborúk lesznek, és énségek, de akkor is ketyegni fog az óra, és valakinek meg kell oldani azt a nagy problémát majd. Nekem sokkal rövidebb időskálájú megfontolásom van, de ugyanez az üzenete. Most a Földön van valami, tehát hogyha azt nézzük, hogy most miből élünk, tehát az ember, 8 milliárd ember itten él, szeret, hal, beteg, újraél, akármi. Vannak a Földnek erőforrásai. Ezeket mi használjuk valamilyen sebességgel. Nagy részüket, vagy egy részüket vissza tudjuk forgatni, és akkor újra hasznosítjuk az erőforrásainkat. De mégiscsak van valamiféle véges erőforrás mennyiség. Ennek az erőforrás mennyiségnek a felhasználási sebessége az egy szám. Erőforrás mennyiség törve a sebesség az egy idő. Annak az időskálája, hogy mennyi idő múlva fogy el majd az emberiségnek a Földön rendelkezésre álló erőforrásai. Ugye az olajcsúcsot már 30 éve hallgatjuk, hogy itt van az olajcsúcs, és még sincs itt az olajcsúcs, tehát igazából senki nem tudja, hogy a földi erőforrás hasznosításban mennyire leszünk ügyesek. De előbb-utóbb el fog fogyni, tehát nem azt mondom, hogy 3 milliárdnyival, lehet, hogy 50 ezer év múlva, de mégiscsak egy kozmikus civilizációs távlatba gondolkodva, igenis, előbb-utóbb az emberiség kénytelen lesz földön kívül erőforrásokhoz nyúlni. És ennek már most megvannak a tapogatózó jelei, amikor ugye a Holdra visszamegyünk azért, hogy aztán ott valamit csináljunk, ami szerintem leginkább a technológiai fejlesztések teszt terepe. De megyünk mondjuk fémtartalmú kisbolygókhoz, nem azért, hogy azt idehozzuk, egyáltalán még csak földerítés Nyilván. Van. Tehát mit tudom én, Kolumbusz Kristóf se azért ment Amerika felé, hát ő azt hitte le, vagy India felé, mert tök mindegy, nem azért fedezte fel Amerikát, hogy hozza tonnaszám vissza az aranyat, azt majd 30 évvel később csinálták a spanyolok, hanem hogy fölfedezzen, földerítsen, hogy mi történik ott odakinn a messzeségbe. Tehát a lényeg az, hogy az űrbéli a nyersanyag hasznosítás, még a távlatait sem tudjuk valójában. Mondjuk így azt, hogy beléptünk egy kapun, és van egy nagyon jó film, amiben nem akarok ebben a irányba elmenni, szóval a lényeg az, hogy vannak nagyon jó filmek. Vannak nagyon jó filmek, szóval a lényeg az, hogy nem tudjuk, hogy pontosan hova fogunk eljutni, de lehet. Egyáltalán nem zárnám ki azt, hogy még a mi életünkben ezek valósággá, valódi aktivitássá válnak.
ezt nem tudjuk. Ez azon fog múlni elsősorban, hogy ez a aktivitás, amit az űrben, tehát a földi légkörön túli világban folytatunk, ez mennyire marad politikailag motivált, vagy mennyire ez képes önfenntartó gazdasági tevékenységgé fejlődni. Ugye a 60-as, 70-es években egy hatalmas amerikai-szovjet űrverseny volt, ott egyértelműen politika volt, ami vezérelte a dolgokat, aztán az egyik győzött, a másiknak amúgy is elfogyott a pénze, így is úgy is elfogyott volna, amonnan a politika támogatás fogyott, és akkor jött egy ilyen 20 éves lapály. És aztán a 2000-es évek elején lendült újjá a dolog, és amikor megjelentek a magánszereplők, ma már mondhatjuk azt, hogy egy fajta űrbéli vadnyugat van a fejünk fölött, akkor bizony olybá tűnik, hogy meglátták az üzleti lehetőséget sokan ebbe a dologba, és ez egy nagyon fontos megjegyzés, és akkor mindjárt elhallgatok, hogy nagyon sokat szoktam beszélni, hogy nem az űrturizmus lesz az űrgazdaság. Az, hogy multimilliárdos figurákat főröptetni, akár még a hold körüli pályára eljutatni és visszahozni, az nem lesz soha kifizetődő gazdasági vállalkozás. Reklámnak jó, és hadd emlékeztessek rá, hogy most is van az űrben egy piros elektromos autó, ami nemrégiben a Mars pályán is túljárt, tehát demonstrálta azt egy fickó, hogy el tud juttatni egy elektromos autót a Marsig legalább meg vissza. Tehát reklámnak, média hacknek kiváló, de ebből még nem lesz neki 1000 milliárd dollár egy emberes marsutazásra. Ahhoz egész más kell neki csinálni. Minden dolog, ami erre irányítja a figyelmet, használ egyébként az alapkutatásnak, azt gondolom, hogy ilyen piros autókat, ami nevetségesnek hangzik, küldözgetnek a Mars pályájára, de mégiscsak az űrben történik valami. Másrészt az, hogy mennyire szemeteljük tele, de például tényleg a NASA, ami nem voltak ott sokan babonásak, mert hogy október péntek 13-án indult el a psziché egészségére. Megnézni ezt a kis bolygót, amiről már tudjuk, hogy elég gazdag fémekben. Igen. Ez például hogy működik ilyenkor, hogy van egy gazdasági küldetés, amire rákapcsolódik valamelyest a tudomány, vagy ez alapvetően még egy tudományos küldetés, amire rácsimpaszkodik a gazdaság? Ez szigorúan tudományos küldetés. Ez abszolút a földerítés rész. Amikor küldik a Mariana-árok aljára a mélytengeri óceán feneket földerítő tudományos programot, és akkor lehet, hogy ott látnak valami érdekeset, szóval ez még arról szól, az egy olyan NASA projekt, amiben vannak mindenféle cégek, akik megépítették azokat a műszereket, amelyek a tudományos program fogják. Hát végre, hogy oda fog repülni, 6 évvel fog megérkezni, legalább 2 évig fog körülötte keringeni tőlünk nagy messzeségbe, több 100 millió kilométerre, és a cél az, hogy ténylegesen a belső szerkezetét, az összetételét nagy pontossággal megismerjük, úgyhogy az még abszolút a földerítés, a tudományos tudásnak a bővítése. Emlékeztetnék rá, hogy a Mars és a Jupiter pálya között van a kisbolygók főve, ott legalább 1 millió égi test kering. Ezek között van 2-3 kilométeres krumpli, köztük van Kislászló, meg Oláhester, meg Horgos is, amiket mi fedeztünk fel innen Magyarországról, aztán felfedezőként elnevezhettük őket. És van még 999.997 másik, még amiről gyakorlatilag semmit nem tudunk. Tehát ez pontosan olyan, mint amit a tudományos kutatásra általában szoktam mondani hasonlatként, hogy maga a tudományos kutatás az olyan, mint amikor kimegyünk az óceán partjára, és akkor felfordítgatjuk a köveket, hogy mi alatt van valami érdekes. Ugye ez a tudományos kutatásnak a rutin munkája, a kövek felfordítása. És néha, évente, 2 évente egyszer valami érdekeset találunk egy kő alatt. Ez szó szerint ugyanaz, hogy van odakint 1 millió kisbolygó, jó, a pszichéről tudtuk azt, hogy az összetétel alapján ott valami nagyon más, mint a többi, tehát ki tudjuk találni, hogy melyik az, ami különleges. Ugye Nemere Istvánnak volt egy ilyen ifjúsági sci-fi regény a 80-as években, hogy az aranybolygó, szerettem. Igen. Arielnek hívták az egyik főszereplőt benne, ami most egy űrtávcső. Na mindegy, szóval. Nem lehetetlenség. Egy aranybolygó létre. Egyáltalán nem lehetetlen. De persze, hogy nem lehetetlen. Szóval a lényeg az, hogy meg tudjuk ezeket lenni, de mégiscsak arról van szó, hogy így próbáljuk főforgatni a kozmikus sziklákat, és melyik lesz az, ami számunkra aztán a főnyereményt adja, akár tudományos, akár... Mert mi van? Most egy nagyon zárás sci-fi megjegyzés. Már 20 évvel ezelőtt a Sárszak kiszállította a kupolába, és mit piszkéstetőn kérdezte, hogy figyelj, Krisztán, honnan tudjuk erről a sok százezer kisbolygóról, hogy az egyik közülük nem egy idegenek elhagyott űrhajója. Amikor az összes adat legtöbb kisbolygóról mondjuk 18 koordináta mérés 6 éven keresztül, tehát én nem azt mondom, hogy van ilyen. Tehát nem vagyok én Erich von Kiss, vagy László von Däniken. Csak azt mondom, hogy nem
nem tudhatjuk tuti biztosan, hogy nincs ott olyan, és lehet egyszer, amikor fölforgatjuk a kozmikus köveket, akkor nem csak ilyen pszichéhez hasonló fém, mert dús kis bolygókat lánk, hanem valami bármi mást. Még egyszer, ez egy science fiction történetnek az alapja lehet, de biztos van is egyébként ilyen tucat száma a világirodalomba. Csak azt mondom, hogy a tudományos kutatásban szerintem egyébként pont az a legszebb, hogy nem tudjuk, hogy hol vezet. Egy ilyen helyzetben, a kis László kisbolygóról beszélve, az nem jelent birtokjogot. Tehát az atom, semmi, csak én, a nevemet viseli. De, hát ez, de hogy ez köztulajdon gyakorlatilag. Ugye annyira az enyém, mint amennyire az öné vagy a názáé. Az űrjogban, megmondom őszintén, inkább csak hallgattam jó előadásokat. NKN nemrégi adtak ki egyébként egy egész űrjogi szakkönyvet is, kézikönyvet. Nagyon jó olvasmány, mindenkinek ajánlom. Igen, tehát az ENSZ-nek a megállapodás, de ENSZ-nek van több ilyen megállapodása, meg lényegben mind azt rögzítik, hogy a világűr az senki, vagy mindenki, attól függ, hogy honnan nézzük, és hogy a világűr az a kizárólag a békés felhasználásnak a terepe. Hogy? Na most, ugye, persze, igen. Na most, ugye az van, hogy már eleve, amikor a földfigyelő kémműholdak működnek, az már nem feltétlenül békés felhasználás, ez pontosan érti mindenki. Ha már a holdba gondolkodunk, vagy egy kis bolygónak adott esetben bányászatán, akkor viszont igenis a jogi helyzet a zavarossá válik. Ja, amerikaiak pár évvel ezelőtt a Trump adminisztráció alatt kezdték el megerősíteni az Artemis egyezményt, nem keverendő össze a holdra való visszatérés Artemis programjával, ami pont arról szól, hogy már pedig igenis ők szeretnék fönntartani a jogot arra, hogy adott esetben amerikai cégek vagy magánemberek hasznosíthassanak űrbéli erőforrásokat. Ehhez, ha jól emlékszem, talán 9 ország csatlakozott már. Egy ország van, ami az ENSZ egyezményt is, meg a Artemis egyezményt is aláírta, Ausztrália. Hát ők pragmatikusak. Aki lesz az erősebb kutya a végén, az jó lesz. Erre utalt a vadnyugat kifejezés. Hát igen, tehát hogy van, tehát mondjuk így az, hogy és ráadásul még az, tehát vannak űrjogi egyezmények, de ugye jelenleg az űrjogi egyezmények megsértésének nincs semmiféle szankciója. Hát ki szankcionálná az öreg kaporszakállon kívül, hogy ide figyelj, haver, miért nem tartottad be az ENSZ megállapodást. Nincs ilyen semmiféle szankció. Tehát innentől kezdve csak a bőr vastagságán múlik, hogy ki mit mer megcsinálni. Az pedig elég vastag azért. Hát ha belegondolunk például a Starlink programba, ahol ugye Elon Musk most már több ezer műholdat föltelepített egy alacsony földkörüli pályára, széles sávú internetet kíván szolgáltatni a föld bármely pontján, jelenleg a orosz-ukrán háborúban az ukránoknak az internet szolgáltatójává vált, és igazából nagyon sok kérdőjel föltehető azzal kapcsolatban, hogy jó ez, hogy ilyen hatalma van valakinek országok közötti konfliktusba. De a lényeg az, hogy azzal a döntésével, hogy oda ők telepít több ezer műholdat, ő tulajdonképpen kisajátított egy gömbhéjat a föld körül. Az nem egy felszín, ugye egy ország az a, tudom, Magyarország 96 ezer négyzetkilométer, Magyarország, a föld gömbön egy ilyen kis kijelölt régió. A Starlink által lefedett, a pályamagasságoknak által lefedett gömbhéjnek a térfogata és meg a felülete is sokkal nagyobb, mint bármelyik világéja, bármelyik országéja a világon. A földi, annál is nagyobb, hisz ugye... Hát, nagyobb itt a föld, az egész felszín az 510 millió négyzetkilométer, fölrakjuk egy kicsit magasabb, mondjuk 150 millió négyzetkilométer, és köbkilométer. Szóval a lényeg az, ő azt kisajátította, ha úgy tetszik, mert oda más már nem fog küldeni, mert akkor azon ott van az ütközésnek a veszélye. És ki, mondjuk így, a amerikai űradminisztrációtól, tehát nem a NASA-tól, hanem a FIA-tól, igen, ugye, a Federation Agency, mit tudom én, micsoda, akármi, ami a légügyi engedélyeket adja ki, őtőle megkapták az engedélyt. De hát ki mondta azt, hogy annak az amerikai szervezetnek autoritása kiterjed az egész földkörüli térségre? Ez... De ami én oda akarnék küldeni abba akkor a magassága valamit, akkor az gáz lenne. Lehetne perelni, nem? Hogy miért nem? Hát csak milyen bíróságnak hát, van. Igen, tehát a jurisdikciónak a tehát definiálatlanok a egyáltalán a jogi feltételek. Pontosan tudjuk, hogy ha egy asztal mellett három jogász ül, akkor ők soha nem jutnak egyességre. Ezt pontosan láttam a mai évek során. De azt is pontosan tudom, hogy életünk azért tud működni úgy, ahogy, mert a jogászok definiálták a szabályokat. Egy jogász ül, az se jut egyességre egy asztalnál, de hogy egyébként valahogy mégiscsak működik, és a keretek meg teremtődtek. Kis El László az a Hunren, ugye? Most Hunren, már... csillagászat és föltömegkutató viszont főigazgatója a vendégünk. Közlekedünk egy kicsit, mert szerintem nem sokára még megnézzük, mi történik a városban. Aztán egy erőteljesebb hírblokkal vétetjük észre magunkat. Majd ezt követően, és ehhez kapcsolódva fel fogom dobni azt a labdát, hogy
egy másik cikket találtam nagyon érdekesen 2020-ból. Hamarosan indul az első magyar kereskedelmi műhold címmel. Hogy elindult ez vagy sem, azt hát megtudjuk majd valamikor. Kisel Lászlóval beszélgetünk a Honrend Csillagászati és Fűtudományi Kutatóközpontjának főigazgatójával. Bedobtam ezt a magyar műholdat. Na, itt például nagyon érdekes, ugye ez egy egyértelműen gazdasági vállalkozásnak tűnik, ez egy telekommunikációs, nem belemenve a részletekbe, egy 4IG projekt. Ugye itt nagyon érdekesen keveredik ez a dolog, hogy a magyar űrkutatásról beszélünk, hogy lehet szétválasztani a kutatást a kereskedelemtől, nyilván nem, de hogy ezt 24-re tervezték az indítást, ebből lehet valami, vagy ezt a Covid-ás sodorta? Hát ez egy jó kérdés, ugye konkrét információkat rendszeresen nem rendelkezem, magam is még egyszer csak sajtóolvasóként tudom kommentálni a dolgot. Az egy nagyon fontos dolog, hogy egy magát komolyan vevő állam, az nem csak az Európai űrügynökségbe fektet be pénzt űrkutatásba. Például jól lehet tudni az, hogy a francia űrügynökségnek magában nagyobb a költségvetése, mint az egész Európai űrügynökségnek. Tehát ténylegesen az ÉZA az egy szépen csillogó valami, de minden állam valójában még a saját adófizetőktől beszedett, illetve hát cégektől beszedett adó alapokból, még a állami költségvetésből is tesz be le pénzeket. Itt most valószínűleg annyit lehet sejteni, hogy a sajtóban olyanok jelentek meg, hogy egy geostacionárius pálya szabadult föl, vagy szabadul föl a közeljövőben, hova a Kárpátiaszat nevű műhold, magyar telekommunikációs műhold menne föl. Én érteni vélem egyébként az egésznek az állami motivációját is, ugye pusztán csak a telekommunikáció az egész országra lefedve egy saját úgymond nemzeti infrastruktúrán keresztül nem függetlenedhetünk ezáltal, hogy más kereskedelmi szolgáltatókat veszünk igénybe, akik mondhatják azt, hogy kedves barátaim, ti nem vagytok nekem szimpik, ti innentől kezdve nem kaptok tőlem szolgáltatást. Ja, kikapcsol, bekapcsol, rajta múlik. Tehát az, hogy legyen egy országnak egy ilyen teljes országot lefedő telekommunikációs, vagy mondhatjuk azt, hogy a teljes Kárpát-medencét lefedő telekommunikációs eszköze, ez szerintem egy abszolút logikus döntés, és hát én csak abba bízok, hogy ez egy értelmes keretek között meg fog majd valósulni. Valóban, itt érdemes, na de végre beszéljünk fontos dolgokról, az energiakitöréssel, ugye, ami ez az úgynevezett FRB. Jaj, Fast Radio Burst 22, ami, nem tudom mennyit. Aminek nagyon megörültünk, hogy most nemrégiben volt egyébként, egy korábbi cikket találtam egy másik ilyen kitöréssel kapcsolatban, amit szintén detektáltak, aminek az volt a különlegesség, hogy 3 másodperces volt, ami egy az bazi hosszú. Igen. Na ez a mostani, ez nem az, ez egy nagyon-nagyon apró, viszont brutális. Távolságból jött. Brutális távolságból, brutális időből, brutális energiával. Ugye annyi a viszonyítási alap, hogy a nap 30 év alatt tudna produkálni ennyi energiát, mint amit ő egy pár ezred másodpercet kisugárzott. A forrásról van, már hogy ez hogy jön létre egy ilyen, van elképzelés? Én egy picikét a kontextust 3 mondatba hadd vázoljam, mert nem biztos, hogy minden hallgató érti azt, hogy mi az az FRB. 2007-ben fedezték fel a legelsőt. Az teljesen véletlenszerű valami volt, és akkor derült ki, hogy van a természetben valami, amiről nem tudunk semmit, csak azt, hogy ilyen 1 gigahertz környéki, tehát 1000 megahertzes hullámhosszokon. A klubrádiónak mennyi volt a hullámhossz, amikor még volt? Hát volt több is, de hogy igen, 95/3. 95, na annak a 10-szeres hullám frekvenciáján szoktak ezek villózni. Akkor vették észre, hogy volt egy forrás, ami az egész égen a legfényesebb volt, pár ezred másodpercig. Na, ez egy jelenség volt, ami akkor egy Nature cikket eredményezett, aztán 2012-ben derült ki, hogy több ilyen is van, akkor elkezdték, hogy ez egy valamiféle természetben egy elkülönülő valami. Ugye nagyon sokáig azt hitték, hogy csillaghalál, valami főrobban, és aztán nem maradt semmi, de aztán 2015 környékén felfedezték az első olyan gyors, tehát másodperc tört része alatt, nem is lehet olyan rövid ideig mondani hangot, hogy eljátszom, hogy milyen rövid ideig, fölvillan valami, és közben változik a villanásnak a frekvencia, mert hogy csúszik a galaxis közi térben a ritka elektronplazmán a frekvencia, ez mindegy, hogy mi történik, de én nem lehet tudni, hogy messze van. Szóval kiderült az, hogy nem csillaghalál,
halál, hanem valami olyasmi villanás a rádiótartományba, ami ismétlődhet, mert találtak ismétlődő gyors rádiókitörést, ugye fast radio burst, tehát másodpercet, tehát hogyha lenne rádió szemünk, úgy néha úgy villan az ég, mintha villámlana nyári éjszakán. De mire oda nézünk, mi oda nézünk, már semmi nincs. Na és itt most ebbe az új hírbe az a, az a mondás, hogy sikerült egy olyan rádióteleszkópa Ausztráliába, az ESCAP-el, Australian Square Kilometer Array Pathfinder műszerrel nagy szögfölbontással megtalálni, hogy hol villog az a dög, és utána az európai déli vagy hol villant pontosabban az a jelenség, és utána az európai déli observatórium chilei optikai távcsővel oda néztek, és akkor találtak galaxist, ami pont azon a helyen van. Tehát nem a villanást találták meg, hanem a szülő galaxisát, és az meg kiderült, hogy 8 milliárd fényére van tőlünk. Tehát maga ez az egész. Abból, hogy mennyi rádiófoton érkezett el hozzánk 8 milliárd évnyi utazás után, ki lehet számolni, hogy mennyit sugárzott ki összesen, és erre jön ki az a bődületes szám, hogy amit a nap 30 év alatt összesen kisugároz, az jöhetett ki belőle, akkor, ha föltételezzük, hogy gömbszimmetrikus. Nem biztos, hogy az, tehát lehet, hogy csak század része, de akkor is bazin nagy energia volt. Amit ma a legtöbb FRB kutató gondol, az az, hogy nem nagyon tudjuk, hogy pontosan mi történik, de az abban mindenki egyetért, hogy mágnesezett neutron csillagok, pulzárok vagy magnetároknak a hirtelen energia felszabadulásai állnak a gyors rádiókitörések mögött, mintha villámlana egy ilyen szupernova robbanás, tehát egy nagy tömegű csillag halálát túlélt maradvány. Ugye a neutron csillagok azok az egyik a fekete lyukak mellett, vagy a fekete lyukak után a legszélsőségesebb tulajdonságú égitestek, amiket ismerünk. Akkor, mint Budapest, van benne két naptömegnyi anyag, gyorsan forog, nagyon erős a mágneses tere, szintiszta neutronból áll. Ha ráállnánk a felszín, azonnal meghallnánk, de ha nem hallnánk meg, akkor deréktájba lejtett kulcscsomó a lábunknál már a fénysebesség harmadával 100 km per szekundummal repülne, és aztán becsapódna. Tehát valami eszméletlenül szélsőséges valami, ami a mágneses terét megörökli a szülőcsillagától, mert a mágneses tér nem tűnik csak úgy el, tehát meghal a csillag, akkor a mágneses tér, ami ott volt, az összpont bekoncentrál, befókuszálódik a neutroncsillagba. Gyorsan forog, mert hogy ugye a pirulettező jégtáncosnő is behúzza a karét, akkor fölpördül, a neutroncsillag és a bezuhanó anyag hatására fölpördül. Gyorsan forog, mágneses tere van, az áramokat kelt, ha áramok vannak, mágneses erő vannak, ők főtekerednek, néha átszakadnak, és valamiféle villámlásszerű. Nem azt mondom, hogy villám, csak arra emlékeztető jelenség a jelenleg elfogadott kép. De ez egy annyira új terület, hogy 17 éve ezelőtt még azt se tudtuk, hogy ezek léteznek. 10 éve ezelőtt még azt se tudtuk, hogy ezek ismétlődhetnek. 3 éve ezelőtt kezdtük el tudni azt, hogy mindenféle galaxisban vannak, és 2 éve ezelőtt tudtuk meg azt, hogy még az mi tejútrendszerünkben is sikerült egy ilyet találni. Tehát valami eszméletlen új területről van új területről van szó. Nagy energiás asztrofizikában, ahol a rádiócsillagászok viszik a prímet. A 8 milliárd év az egy elég komoly szám. Hát az még forintban is sok, de fényévben pláne. Ugye emlékeztetném a kedves hallgatókat arra, hogy a mi naprendszerünk 4,5 milliárd évvel ezelőtt született. Tehát ez a villanás akkor történt, amikor még 3,5 milliárd év volt a naprendszerünk kialakulásáig. Tehát ez egy nagyon korai szakaszból származik. Ez azért érdekes. Nem azért, mert 8 milliárd. Ez azért érdekes, mert a tulajdonságai teljesen hasonlóak, mint a 1-2 milliárd fényévre. Sőt, akár a mi tejútrendszerünkben is most már lassan detektálunk ilyesmi villanásokat. Ez azért érdekes, mert egy sokkal fundamentálisabb kérdést erősít meg N plusz egyedik alkalommal, jelesül azt, hogy a fizika mindenütt ugyanúgy működik. Már 8 milliárd évvel ezelőtt is olyan rádióvillanások voltak, mint aztán 6 milliárd évvel később. Tehát nincs okunk azt föltételezni jelenleg, hogy a fizikai konstansok például változnának időben. Vannak elméletek, vannak egész egzotikus elméletek, amik még azt is megengedik, hogy a fénysebesség régebben gyorsabb volt. Vagy régebben gyorsabb volt, vagy hogy a finom szerkezeti állandó, amiben van Planck állandó, fénysebesség, mindenféle
kutyafüle konfizikai konstans, hogy az egy 137-ed, hogy annak változik az értéke. Tehát az, hogyha mi nagyon nagy távolságban és azokat a fizikai folyamatokat látjuk, mint közelebb, akkor nekem ennek az az üzenete elsődlegesen, hogy a fizika az, hát az ugyanúgy működik nagyjából mindenütt. És ez szerintem jó, mert amikor az egész kozmoszt kutatjuk, ugye az emberiség szeretné azt tudni, hogy hová tart, az nagyon jó lenne tudni, de hát a jövőt, nagyon sok dolgot nehéz elérni, a jövőt különösen. Szóval az, hogy hová tartunk, az szinte lehetetlen. Az, hogy honnan jövünk, viszont az kideríthető, az kutatható. És amikor az egész univerzum eredetét vizsgáljuk, akkor mégiscsak az a kiinduló föltételezésünk, hogy az a fizika, amit itt mondjuk a laborban, a részecske fizikusok, amikor ütköztetik a CERN-be a protonokat egymásra, és aztán mindenféle azt mondják olyan körülményt állítanak elő, mint az ősrobbanás utáni 1 milliomod másodpercben, akkor mégiscsak az a föltételezésünk, hogy a fizika törvényei nem változtak. Univerzálisak térben és időben. Na most ez nem egy triviális állítás, ha úgy mélyebben belegondolunk. Nem, bár most így az elég logikusnak tűnik, vagy megnyugtatónak valóban, mert hogy úgyis csak erre az univerzumra vonatkozik. Hát az egy másik dolog, hogy van-e másik univerzum? Igen, ez a mi általunk belátott univerzum. Van egy YouTube csatornám, ahol a legnézettebb videómnak az a cím, hogy mekkora a világegyetem, meg is mondjuk a 70. percben 42 milliárd, 41 milliárd fényév. Hát van olyan konusos, amivel kijön pont a 42. Azért jó lenne, igen. Az egy ismert szám, ja. Igen. Tehát ez láthatólag izgatja az embereket, és akkor ott azért elhangzik, hogy valójában amikor világegyetemről beszélünk, egy megfelelő csillagász szájából pörögnek ki a mondatok ilyen témakörbe, akkor mindig oda kell érteni elé az eposzi jelzőt, az általunk belátott világegyetem. Igen, és azért megnyugtató ezt, hogy a fizika nagyjából időben és térben mindenhol egyforma, mert azért egy kicsit az ősrobbanás, meg a szupermasszív fekete lyukak elbizonytalanítottak ebbe engem, hogy mindenhol ugyanaz. A James Webb-nél is, ugye, amikor a legtávolabbi, legfiatalabb és már meglepően előre haladott fejlődés lábadban levő galaxisokat és központi fekete lyukakat találják. Ott is azért vannak, akik szeretnék azt belelátni, hogy lehet, hogy ott valamit nagyon nem értünk, és egyébként tényleg lehet, hogy valamit nagyon nem értünk, mert vagy a struktúra fejlődést, hogy hogyan állt össze az anyag és energia olyan korai galaxisokká, az vagy sokkal gyorsabban működik, mint azt gondolnánk. Vagy ott az első 1-2 milliárd év, az valójában az extrapolációnknak a következmény, és lehet, hogy ott van még másik 10, csak nem vesszük észre. Egy-két egzotikus elmélettel kapcsolatban ilyen cikk jelent is meg a közelmúltban, aztán nagyon gyorsan cáfolták sokan, hogy a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás az ezzel nem egyeztethető össze. Tehát lényeg az, hogy vitatkoznak a kozmológusok sok mindenen, és minden egyes 8, 10, 12 milliárd fényévre detektált valami, amit úgy gondoljuk, hogy értünk, az nekünk jó, mert erősíti azt a hitünket, hogy a fizika az térben és időben állandó. Illetve olyasmi, aminek az ellenkezőjét bizonyítaná, egyelőre nem merült sor. Igen, tehát ez a másik, hogy a tudománynak a haladása az, hogy egyrészt vannak a hipotézisek, és akkor igazoljuk őket, és aztán jönnek megfelelési tények, amelyek adott esetben cáfolják az előrejelzéseket, és akkor elkövetni a kiinduló föltételt. Tehát ilyen típusú cáfolatokról egyelőre még nem tud az ember beszámolni. Ezek persze lehetnek is, elméleteket Dunát lehet rakasztani, de még szerintem Amazonast is. Azt mondja, hogy ez a felfedezés, ugye ez a legfrissebb, ugye FRB-ről van szó, hogy felhasználtok a galaxis között hiányzó anyagok mérésére, ugye a hiányzó anyagokat, történetét úgy nagyjából ismerjük, illetve egy új módszert biztosítottak az univerzum tömegének meghatározására, tehát nem csak az a kérdés, hogy mekkora a világegyetem, hanem hogy mekkora a tömege. Mi van benne, így van. Ezzel így bajba vagyunk, ugye főleg a sötét anyag megjelenése óta egy kis ez az egész dolog. Hát ez az FRB dolog, ez inkább a normál anyag létezését térképezi föl, mert így hangzik. Így néz ki, így hangzik, hogyha hallgatnánk rádióba egy gyors rádiókitörést, tehát csúszik el a frekvenciája, ezt disperziónak hívják, és ez arra vonatkozik, hogy a galaxisok közötti tér sem üres, van ionizált hidrogén, na most ezt úgy hívják, hogy proton meg elektron, ugye a szabad elektronok, bármennyire is kevesen vannak köbméterenként 1-2, 8 milliárd fényév alatt azt idézik elő, hogy egy rádiójelnek megváltozik egy picikét a frekvenciája.
frekvenciája, és így elcsúszik. És mert mindegy, szóval disperziónak hívják a jelenséget, és ebből lehet becsülni azt, hogy mennyi anyagon jött át az a villanás a rádiótartományban. Ide csapódik, ide tartozik egyébként egyik hallgatónak a kérdés, amivel még mi a beszélgetésünk előtt talált meg engem, aki most éppen hát ugye fizikát tanít általános iskolásoknak, ha jól látom, vagy veleket korepetálja, és ugye az neki a problémája, van neki problémája az a történettel, méghozzá az a kérdés, hogy létezik-e abszolút nulla fok a világűrben, tehát ugye ez a 0 Kelvin minusz 273,15 Celsius, mert ugye akkor elvileg megáll a részecskék mozgása. Ezzel szorította a sarokba egy 14 éves tanítványa őt. Tehát nem. Ott, ahol nincsen semmi, ott a alapértelmezésben a mikrohullámú háttérsugárzásnak, a hőmérsékleti sugárzásnak a hőmérséklet az kvázi melegíti az anyagot, az most jelenleg 2,7 Kelvin. Ez annak a sugárzásnak a maradványa, amikor az ősrobbanás után nagyjából 380 ezer éve annyira lehűlt a kezdeti plazma felhő, amiből az univerzum állt, hogy a sugárzás számára átlátszóvá vált. Tehát addig egy ilyen össze volt csatolva az anyag és az energia, akkor tágult, hűlt, 3000 Kelvinre elért, és akkor onnantól kezdve annak a fénye, az ment kifelé. És ez most is ennek a fotonok, ennek a plazma valaminek a fotonjaim érnek ide hozzánk, mintha egy 3 Kelvines sugárzás világítana ránk. Tehát alapértelmezésben a 2,7 Kelvin az a leghidegebb, ami magától természetben előállhat, de, mindig van de, a csillagkeletkezési régiókban a sűrű, leárnyékolt porfelhők mélyén találtak már olyan pontokat, ahol a 2,7 Kelvinnél is hidegebb. Van ilyen 1-2 Kelvin, tehát még 1-2 Kelvint le lehet venni belőle, mert amikor egy ilyen porfelhőben a belső folyamatokat mondjuk tágítják, és aztán ritkul, és aztán hűl, és le van árnyékolva a mikrohullám áttérsugárzástól, akkor akár a 2,7 Kelvinnél hidegebb pont is lehet, de 0 Kelvin ott sem lehet. Ez egy elméleti szám gyakorlatilag. Hát a 0 Kelvin az, amikor tényleg leáll mindenek. Eleve a hőmérséklet definíció egy ilyen nagyon ritka közegben már maga is aggodalomra ad okot, valahol egy statisztikus mérő mennyiség, hogy a részecskék milyen sebessége mozognak, azzal ekvivalens, van is ilyen ekvipartíciós, tehát nem akarok itt most termodinamikába elmenni, az biztos, hogy itt a földi laborokban ott nagyon nagy közel, nagyon nagy pontosság, vagy nagyon le lehetett nyomni simán a mikro Kelvin alá a közegbeli hőmérsékletet, pusztán csak az, hogy mágneses térbe leállították az ott repülő atomokat, és aztán azok kvázi megállva abban a térben a statisztikus fizika által értelmezett hőmérséklet az a mikro Kelvin alá lement. Ami már legjobb közelítés. Ami már a legjobb közelítés. De ott valóban áll is az a tétel, hogy ott aztán nincs mozorgás. Ott már nincs mozorgás, így van. Mielőtt lezárnánk a műsorunkat, 4 percünk maradt hátra, hát tulajdonképpen egy primissima jelölttel ülök én itt most. Hát így hozta a sors, igen, 2023-ban magyar tudomány kategóriájában a 3 prima egyike vagyok, és majd novemberben lesz valamilyen közönség szavazás, ahol a közönség valami SMS-es rendszerbe kódokat tud küldözgetni, hogy ez a fickó, vagy fickica, vagy ez a figura, vagy ez a szereplő, ez a jelölt, ez szimpatikusabb, mint a másik. Hát én csak azt tudom mondani, hogy hát bízom benne, hogy a kedves hallgató közül lesz majd, aki adott esetben engem választ ebbe a közönség szavazásban. Magyar nóta énekeseknél ez érthető meg, az egésznél, a slágerlistáknál is. A közönség szavazása a tudós esetében az mindig egy kicsit érdekes. Hát én nem tudom, de most nézze, hogyha utólag megtudom, hogy hogy 10 kategóriában van prima, 30 jelöltet választott ki a Prima Primissima Alapítvány, mindegyik abszolút a tekintés és elismerésre mért. Tehát egyáltalán hihetetlen, tehát rögzítsük, hihetetlen megtiszteltetés, ha ismertem szerint több mint 800 jelöltből bekerülni abba a 30-ba, akik a 10 kategóriába 3-3 primát jelentenek, és akkor ezek után, hogy egy tudós adott esetben csak mit tudom én, ne informálisan mondjuk mit tudom én azt mondom, hogy 5. helyre fő tudtam magamat küzdeni, akkor azt mondom, hogy a tudomány igenis lehet szexi. És hogyha ezt el tudjuk érni, hát akkor most miért ne? Hát, tehát ezzel most nagyon kell dolgozni, mert az erők, mintha ellene hatnának, azt vettem észre, mert az én kamaszkoromban a tudomány az szuper szex, tehát hát, ha visszagondolunk a gyermekkorunkra, azért mit tudom én, egy övegesnek a
megjelenése az egyértelműen. És hogy most pedig elkezdett felerősödni az a trend, hogy hát a tudomány is csak találgat, ők se, ez ijesztő és nagyon veszélyes irány. Ez ténykérdés, én magam is sokszor nagyon csalódottan figyelek nagy hatású közbeszéd, közírókat, akik a tudományt egy az egyben lesöprik az asztalról, hiszen ők is csak bizonytalanságról beszélnek. És én magam is megszoktam kapni, hogy ez a csillagászat milyen egy haszontalan tudomány, legutóbb példa egyik kommentelőm a Facebook oldalamon, és akkor visszaírtam, hogy netten éppen kötekedő kedvemben voltam, hogy jó, oké, haszontalan tudomány, de akkor legközelebb tessék nem használni a GPS-t, amikor elmegy egy vidéki terepre, illetve tessék nem megnézni, hogy milyen időjárás lesz a műholdképek alapján, mert mind a kettő alkalmazott égi mechanika, aminek a gyökerei visszamennek a csillagászathoz, a bolygók és a hold mozgásának az elméletéhez. Hát erre szálljon repülőre, hajóra, azt semmit ne csináljon, hát, mert azért ez messzire vezetne. Ez egy nagyon messzire vezető dolog, igen. Hogy attól függetlenül a tudományos módszernek a része, a vita, az teljesen egyértelműen kiderült a elmúlt években, de ez teljesen normális dolog. A tudomány mindig is így működött. Igen, csak az tudósok vitatkoznak egymással, és ne politikusokkal vagy hülyékkel kelljen vitatkozni, mert az még elveszi az időt. Ez így van, mert főleg, hogyha a vita igazából hitvitává alakul, az nem igazi vita. Az csak a nevében. Az hitet nem lehet érvekkel megdönteni. Nagyon nehéz. Kis L. László, Prima Primissa díjjelölt, és egyébként a Hunrend Csillagászat és Földtudományi Kutatóközpontjának főigazgatója volt a vendégünk, a reggeli személy. Ne menjenek sehova, úgy tűnik, mint a vége lenne, de nem. Még fél óra itt a reggeli gyorsból.